Én vagyok a jó királyfi, könnyű engem megtalálni. Karom erős, szívem vidám, nincs is több így királyfitán. Én vagyok a bús királylány, aki elrabol a sárkány. Csak hull a könnyen, senki sincs, aki megmentsen. Nem itt sírás, amott bánat, ott termeks, a könyv felszárad. Mosoly nyílik, és dal fakad, búbaj, bánat messze szalad. Álmodtam egy királyfiról, engem szeret, néken dalod. Ha, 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 ha. Én vagyok az a királyfi. Ó, mi öröm téged látni. Tiszta égen szivárvány, olyan vagy te, szép királylány. Kancellár, most akkor mi lesz? Uram, királyom, életem, halálom kezedbe ajánlom. Rendelkezzél fegyveremmel, rendelkezzél hű szívemmel. Ítélj felettünk. Apuska, apuska, a királyfi, a királyfi, a királyfit akarom. Jó, jó, maradj már csetbe, csatom. Hald ítéletemet. Én már öreg vagyok, nehéz nekem már a korona. Fáradt is vagyok, meg állandóan fázom, mert ebben a palotában mindig hideg van. De nem ezt akartam már mondani. Na, várj csak, mit is akartam? Ja, megvan. Azt akartam mondani, hogy itt a királyság és a lányom keze, ha ő is úgy akarja. Hát velem meg mi lesz? Jaj, ez a sárkány még mindig itt van. Mi legyen bele? Döntsd el te, most már te vagy a király. Kedves süsű, a sárkány. Igen? Barátságunknak köszönhetem, hogy kóborlásom véget ért. Legyen új otthonom a te otthonod is. És mert erős vagy és jó szívű, ezennel kinevezlek királyságom fő-fő és udvari mindenes sárkányának. Jó lesz, süsükém! Igen, nagyon jó lesz, királyfi. De minek nekünk egy sárkán? Minek nekünk egy egyfejű? Mit tudsz te? Például lepkét fogni. Már dolgoztam is, bizony. És egészen jókat dolgoztam. És bár először csináltam, de nagyon megszeretem.